Arce tud maradni a világ mérkőzése előtt az 5-ben végzett. Arce lehet, hogy borítékolta a következő lépését, de úgy kezd, ahogy vártuk tőle, azonnal padlóra küldi Rojást! Előtte volt, hát fél lábban még az öltözőben van Rojas. Azonnal rá a mexikói tűzgolyó, aki akkor érzi magát elemében, ha ragadhat az ellenfélre, ha üthet mind a két kézzel. Hát perzselő, amit csinál. Pedig a meccs előtt a szakértők éppen azon tanácskoztak, hogy hirdessék Jesus Rojást, mint a következő évek nagy-nagy bajnokát. Hát ezzel azért még egy icipicit várni. Szóval kitisztult. Knockdown volt. Igen, van ilyen, az első menet melegedett be a versenyző. Hidegfej sebezhető valóban. Fedezékre jut jó sokat. Hát ők már nem tartalékolnak, tehát itt nem azt látjuk, amit a Rigondeaux meccsen, vagy a Bailey, Mike Jones összecsapás során. Nem, ők végig fogják darálni. Lehet, hogy két menet lesz, lehet, hogy fogunk unatkozni. Nem, hát a név kötelez, meg a rivalizálás. Puerto nagyobb rivalizálása két nemzet között. Bizony, Puerto Rico is több mint 60 világbajnokot tud felmutatni, Mexikó pedig több mint 100-at. De hát azért... Valamivel magasabb Rojas, hosszabb karokkal, de kénytelen felvállalni ő is a verekedést, nincs más megoldás. Nem tudja. Elzúg a balharog, jól lépett hátra Arce. Aha, felütés viszont szenzációs Rojastól. Hát nem csak kitisztult, hanem lehet, hogy meg is fordítja egy picit, vagy legalább döntetlenre hozza a menetet. Óriási balharag Rojas. Róla. Harmadik menetben kiütötte Pacquiao-t ebben Jorge Arce az első menetben. Arce-nak és lásd. Rojas. Hogy indul a második menet? Óra áll természetesen, Kenny Bayless megkérdezi Arce-tól, hogy mennyire fáj a feje. Mind a kettő. Volt egy mélyütés, és ott a fej is villant. Belefejelt. Ott nagyon belefejelt. És utána még ráküldött egy balforgot. Tehát a Bayless itt kicsit lekésett egy teljesen nyilvánvaló szabálytalanság után. Az mélyre ment egyértelműen vonal alá, és előtte ott volt a fejelés is. És Bayless még itt áll, ahelyett, hogy azonnal odaugranak. És amit itt csinál Rojas, hát az sem kerül be a fair play legnemesebb cselekedetei közé. No decision. Igen. No decision contest. Nincs döntés.